itt az ideje, hogy bemutassam a barátaimat a színpadon, akik nélkül ezt a produkció nem jöhetett volna létre. Mindjárt a jobb oldalamon egy fantasztikus úriember, igazi kuriózum. Nem csak csellón, de basszusgitáron is közreműködött. Egy hatalmas tapsot kérek Simko Várnagy Mihálynak. Szintén a jobb oldalamon egy elképesztő tehetségű gitáros ma este. Nem csak akusztikus gitáron, de elektromos gitárokon is közreműködött. Kérem, fogadják hatalmas tapsal. Horváth András Ádám! Köszönjük szépen! Maradjunk a színpad jobb oldalánál. A sarokban egy úriember nem csak a billentyűkön közreműködik, de az új tételek hangszerelésén is együtt dolgoztunk. Hatalmas tapsot kérek szépen Grósz Artúrnak! Egy nagyon nagy tapsot kérek szépen a Voice Station kórusnak és a Budapest Art Orchestrának. Ezen a színpadon mindenki a hangszerének a legjobbja, de őszintén megmondom, hogy ilyen két szimfonikus ütőssel én még nem találkoztam. Nagyon nagy tapsot kérek szépen Csanda Vitalénak és Varga Zoltánnak. Nézzék itt ezt a jóképű srácot, nagyon jól érzi magát, hiszen egy fantasztikus dobos gyerekkori jó barátom. Nélküle a zeném nem lenne olyan, amilyenné lett. Egy mindent elsőprő sikolyt kérek szépen Andynek! Ma este rengetegen dolgoznak olyanok is ezen a shown, akik nem állhatnak itt mellettem a színpadon, ezért nem tudják learatni a babérokat. Pedig nélkülük ez az egész nem jött volna létre. Most egy óriási tapsot kérek nekik, akik ott ülnek a fénypult mögött, a hangpult mögött, és egész este azon dolgoznak, hogy mi jól érezzük magunkat. Nagy tapsot a technikai stábnak! Végül, de nem utolsó sorban egy gyönyörű hölgy, akit én egy zseninek tartok, zenét szerez, énekel, fantasztikusan hegedül. Egy mindent elsőtre tapsot kérek Szirtes Elina Mókusnak! És óriási tapsot a Wonderland Show Company-nak, köszönjük szépen!
saját zenémet játszom, és ezzel boldoggá teszem az embereket. Azt hiszem, hogy ma este az álmom újra valóra vált. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és azt szeretném kérni, hogy akinek van kedve hozzá, az álljon föl, ünnepeljen velünk, mert ez az utolsó referén, ezt csináljuk együtt. Nagyon szépen köszönöm a tapsokat, fantasztikus közönség vagytok. Találkozunk jövőre is, köszönjük!